A modális partikulák, vagyis magyarul inkább módosító szavak, ezek nagyon sokszor előfordulnak a nyelvben, és biztos vagyok benne, hogy már nagyon sokat találkoztál velük, és talán fel is rémlett benned, hogy mit keresnek ezek a mondatban. Hiszen nélkülük is a mondat ugyanúgy lefordítható, gyakorlatilag semmi szükség nincsen rájuk. Mutatok egy pár példát. Was machst du denn hier? Komm mal her. Es ist ja ganz einfach. Ruf ihn doch an. Ezeket a mondatokat simán le tudod fordítani, de hogyha ezek a kis szavacskák benne vannak, akkor ezek adnak valami pluszot. Például valamilyen hangulatbeli különbséget, vagy úgy módosítják, hogy a jelentése mondjuk udvariasabb lesz tőle. Na ezeket fogjuk áttekinteni, tehát ezek a kis szavak, mint a den, a doch, a mal, a bloß, vagy a halt, az eben, vielleicht, a wohl, vagy a ja, ezek mind ilyen módosító szavak, amik egy kicsit módosítanak tulajdonképpen a tartalmán, a jelentésén a mondatnak, de teljesen elhagyhatók. Nyugodtan ellennék nélkülük, és van egy csomó nyelv, amiben nincsenek is ilyen módosító szavak. Most megtanulsz németül! A megtanuloknémetül.hu egy komplett nyelvtanfolyam teljesen nulláról felsőfokig. 300 videóleckével, 1600 feladattal, ami mindenre megtanít, amire szükséged lehet valaha németből.